Sátoraljóújhely város önkormányzata pályázatának eredményeként újabb technikai eszközökkel gazdagodott a városi könyvtár. Az Európai Unió támogatásával megvalósuló projekt célja a könyvtári szolgáltatások összehangolt infrastruktúra fejlesztése Borsod-Abaúj-Zemplén megyében. A Társadalmi Infrastruktúra Operatív Program 2010. december 31-én zárult. December hónapban kerültek beszerzésre a fogyatékkal élő eszközök. A pályázat során a városi könyvtár többek között olyan eszközökkel bővült, amelyek elősegítik az esélykülönbségek csökkentését. A fogyatékkal élők számára így a fizikai akadálymentesítésen túl a nyomtatott és az online dokumentumok használatát segítő berendezések kerültek a könyvtár tulajdonába. Ezek között van felolvasó program, tehát szoftverek is és eszközök is, felolvasó készülék, olvasó készülék, nagyítók, a hallássérülteknek, halláskárosultaknak pedig indukciós hurkot szereltettünk a könyvtár előadótermébe, illetve a kölcsönzőpulthoz. Ezzel elvégezte a könyvtár a fizikai akadálymentesítésen túl az infokommunikációs akadálymentesítést is. A korszerű berendezések segítségével Sátoraljóújhelyen is minőségi könyvtári szolgáltatásokat lehet igénybe venni az érdeklődők számára. Ezen túl tudjuk fogadni azokat a látogatókat, olvasókat is, akik valamilyen akadállyal küzdenek olvasás tekintetében is. Ezekkel az eszközökkel könnyebbé válik számukra a könyvek, írott dokumentumok olvasása. Az újhelyi könyvtárban nem csak infrastrukturális fejlesztések zajlottak le, hanem számos új könyvvel is gyarapodott. Mindenki előtt ismeretes, hogy könyv ajánlat karácsony táján nagyon megnövekszik, az egyébként is gazdag kínálat ilyenkor a leginkább mutatós. A könyvtár is nagyon sok könyvet vásárolt ebben az időszakban. Gondoltunk mindenféle korosztályra, beszereztünk szépirodalmi könyveket, ismeretterjesztő olvasmányokat. Ezen kívül a diákok számára olyan könyveket szereztek be, amelyek segítenek az érettségire és a felvételire való felkészülésben.